Vagyontárgyai esztétikus védelmét bízza a magyar terméknagydíjas Stilvent kerítésekre és kapukra. Támogatunk a Petrányi Ford Store márka kereskedés. A Garázs TV informatikai megoldás szállító partnere a Futurion Kft. A garázs könyvelési partnere az ICT Europa Finance. A garázs támogatója a Service for You Hotel Management Company. Az amerikai útunkban partner volt a Spark Promotion. Amerikai útunk informatikai partnere a Futurion Kft. A Streamnet a garázs partnere volt Amerikában is. Az amerikai útunk tervezésében partner volt az Eurosolid Kft. Kedves nézők, üdvözöljük Önöket innen Kaliforniából, a garázsban, a Canepa márka kereskedésből, ahol már voltunk, hiszen volt egy nagyon kellemes kis Cars & Café, és egy picit elkezdtem bemutatni ezt a kereskedést, azonban abban maradtunk Vinyussal, hogy nincs esélyünk rá, hogy a kereskedésben található használt autókat mind megmutassuk, ezért elővettünk egy jól bevált sémát, egy régit, méghozzá a választós adást. Miután idén nincs itt velünk Nagy Ádám, tudják, a magas srác, cserébe viszont itt van Zsolti, Szíj Zsolt személyében, akit már megismerhettek a garázsban többször, akik nézik a műsort, hiszen volt már velünk Kubával, és többek között borult párszor Hószánnal is. Úgyhogy most Zsolti lesz Vinyus mellett, aki a kamera mögött áll, és majd elveszem tőle időnként a kamerát, a harmadik társunk. Ebben a térben találhatók azok a használt autók, amiket ez a kereskedés árul, azonban van egy másik emeletük, eggyel följebb, ahol viszont van egy múzeum, hiszen a tulajdonos nem más, mint Bruce Canepa, aki egy viszonylag híres autóversenyző itt Amerikában. Úgyhogy Zsolti, most nem is adok neked szót, olyan jól nézek ki itt állva, inkább induljunk el, mindenki válassza ki a 3 autóját, és aztán mutassuk meg a nézőknek, hogy mi kapható itt Canepáéknál. Megfutottuk a köreinket, és miután Zsolti az új srác, ezért hát nem is lehet kérdés, hogy ő mondja az első 3 választást. Ugye el kell mondani, hogy miért választottad, és hát mondani kéne mindegyik autóról valami kis különlegességet, de gondolom ezt már ezerszer átbeszéltük, úgy biztos, hogy képben vagy vele. Mivel kezdünk? Ha már itt vagyunk, akkor kezdjük ezzel a szép kis Mustanggal. Szerintem ő lesz az első, amit választok. Én úgy gondolom, hogy ez egy klasszikus modellje az amerikai autóiparnak, és gyerekkoromban, amikor Mexikóban éltünk, akkor minden vágyam az volt, hogy ilyen autóm legyen, hogyha majd nagy leszek. Ez ugye a GT350-es modell, aminek a utolsó darabjai közül van ez. Ugye 560 darabot gyártottak, 562-t, és ez a 517. darab, amit gyártottak. Rettentően kevés, tehát ahhoz képest, hogy ez egy 66-os autó, ahhoz képest mindössze 60 000 mérföld van benne, és tökéletesen restaurálták az autót. És milyen jó, hogy időben vagy vele, hiszen a Mustang most ért vissza ugye Európába is, de hát Zsoltinak egy oldtimer kell belőle. Egyébként egyet tudok érteni a választásoddal, nagyon szép kocsi, én nem választottam volna. Mi a második? A második, az ott a sarokban, az a szép kis Porsche Turbo. Azt elolvastam, hogy ez a Bruce saját autója. Ez menő? Igen. De nem azért választottam. Na miért választottad? Tehát miért ez a Turbo? Szintén gyerekkori élményem fűződik a választáshoz. A Porsche Turbo volt a kedvencem, egy ugyanilyen színű Matchboxon volt, és azt nagyon szerettem. Ugye a kérdés az jogos, tele vagyunk turbo Porsche-kkal ebbe a terembe, sőt ebbe az egész létesítménybe. Különlegesség annak az autónak, hogy mindössze 1617 mérföld van benne. A leghosszabb út, amit megtettek ezzel az autóval, az út volt, amikor a kereskedésből hazavitték, az a 262 mérföld. És ez nem egy restaurált modell, hanem ez ilyen állapotban van. Tehát ehhez az autóhoz nem kellett hozzányúlni, mint ahogy megtudtam, a tulajdonos egy 24 éves fiatalember volt, aki csak úgy tudta megvenni az autót, hogy egy hosszú távú leasinget, hosszú távú hitelt vett fel az autóra, és nem is nagyon volt lehetősége használni, és az volt az elképzelésem, hogy ezután a modell után volt egy váltás, hogy ugye jöttek az ormotoros Porsche-k, stb.,
és ugye, hogy ezeknek a régi klasszikus farmotoros turbos Porsche-knak fel fog menni az ára, és ezért ilyen kis spekuláció jelleggel vásárolta az autót, és ez később neki be is jött, jóval drágában adta el, igaz, hogy 10-valány évvel később. Ezzel is együtt tudok érteni, így hogy elmondtad a sztorit, még vállalom is, de én majdnem ilyet választok. És mi a harmadik? A harmadik, az pedig az emeleten van a múzeumban. Akkor irány a múzeum. A harmadik szintén egy Porsche, és mivel tudod te is nagyon jól, hogy hozzám közel áll az autóversenyzés, ezért ezt a versenymodellt választottam. Erről azt kell tudni, hogy ez egy 959-es modell, amiből nagyon keveset, 292 darabot gyártottak, és úgy fejlesztették ki az autót, hogy először versenycélokra építették meg, és utána lett ugye belőle utcai sorozatgyártás. És ami a különlegesség ennek az autónak, hogy ezt eredetileg ugye a ralliba tervezték B-csoportos autónak. Nagyon nehéz volt a B-csoportos autókhoz képest, és akkor jött az ötlet, hogy a Párizs-Dakarra vetették be ezt az autót, és ami a nagyon nagy meglepetése volt, hogy ugye egyedileg fejlesztettek ezekbe az autókba összkerékhajtást, ami a Porsche-ban ugye tudjuk, hogy nem jellemző, és első nekifutásra mindenki tudja azt, hogy a Párizs-Dakaron az autóknak a 50%-a elhullik, és gyakorlatilag mind a három autó célba ért, sőt, ugye az egyiket, a jelen modellt, a pilótái a célba az első helyen vitték. Igen, az a René... Jackie X-ék pedig a 6. helyen futottak be vele. Az a René Met, aki egyébként azóta Dakart rendezi. Tehát így van. A bácsi, aki akkor nyert, és aki fel van írva, az most a rendezője. Ismét Pásztor Tamásnál vagyunk, és most ezúttal nem kifejezetten az autókereskedéssel kapcsolatban kérem ki a véleményét, igazából információkat. Ugye nagyon sok az újdonság most a PSA-n belüli motorsport újdonság, hogy erről ha mondanál pár szót. Igen, VTCC az 2016-ban 2 autóval fog menni, tehát nem a 4+1 autókkal, hanem csak 2 autóval, és úgy néz ki, hogy 2016 év végén gyári csapat az be is fejezi. Azt tudunk el, hogy az a komplett VRC-s gárda állt át VTCC-zen, tehát egy olyan tapasztalat, egy olyan tudás, egy olyan know-how volt náluk, hogy őket nagyon nehéz volt megfogni, és egy olyan technika volt. Hát valószínűleg nem nagyon látták már, gondolom, az értelmét most 2017 után is, ha tényleg csak ennyi kihívó akad ebben a sportágban, és hát meg lehet, hogy a marketing dolog most már meghozta azt, amit ők akartak ettől az egész versenysorozattól, és máshova a VRC-re összpontosítanak, és akkor megpróbálják újból a VRC-t meghódítani. Én úgy érzem, hogy magában a Citroen image-ének, tehát a Citroennek a megítélésének nagyon sokat tett. Nagyon jó volt ugye, hogy itt a Hungaroringen is megy a VTCC-t, közvetítik is a VTCC-t, sikerek is jók voltak, és az Elizének is jók. Tehát 2016-ban egyébként dolgoznak egy idézőjelben titkos projekten, egy új autóval, ami 2017-ben a VRC-be fognak indulni. Hát bízunk benne, hogy hasonló sikerekkel, mint az idáigi VRC autók, és Lőbigen átigazolt a házon belül, ugye átment a Peugeot csapatot erősíti most, és most fog indulni majd Dakaron egy új Peugeot 2008-al. Vinyus következik, úgyhogy elveszem tőle a kamerát, és jön Vinyusnak a 3 választása. Tibi, mesélj, mit választottál? Nehéz a választás, még mindig. Az van, hogy én azért nem vagyok egy nagy Porsche fan. A feleségem a Porsche fan, úgyhogy majd megmutatom a képeket neki, de most nem kap autót, tavaly kapott egyet, 912-t, és ugye tavaly a családnak választottam, a feleségemnek, kislányomnak, magamnak egyet, de most teljesen átmegyek himsovinisztába, és csak Tibinek, magamnak választok. Egyébként az egyik autó az ez. Egy percre gondoltam meg magam, mert 3 autót választottam, és... Annyit kell? Igen, csak közben lecseréltem az egyiket motorra. BZ nagyon jól tudja rólam, hogy
Én imádom a filmeket, és valahogy meg is ragadnak bennem ezek a filmes élmények. Én akartam építeni ilyet replikába, akkora vágyam volt, egy nem tudom, 10-15 évvel ezelőtt. Akkor persze megszigorították Magyarországon az összes ilyen mindenféle épített és csővázas autónak a forgalomba helyezését, de nem megszigorították, hogy lehetetlenné tették, tehát máig nem lehet. Míg mondjuk Angliában egy ágyat is forgalomba tudsz helyezni, aminek van 4 kereke. Csak sárvédő, meg lámpa legyen. Igen, meg a ködlámpa hátul, és akkor kap rendszámot, na ez nálunk nem így van. És azt gondolom, hogy ez egy tök jó feeling autó. Én régen nem szerettem a kabriót, szerintem hozzányugodtam. Tehát, hogy régen sportosan akartam menni, meg nagyon gyorsan, és akkor mindig az volt, hogy letépte a hajamat, a fejemet, ez megszűnt, most szeretek már cruisolni, és ezért azt gondolom, hogy egy ilyen 356-os Porsche az, hát ez egy gyönyörű forma. Ti technikai fiúk vagytok, én meg egy picit azt hiszem, nekem a szépség az jobban előtérben van, úgyhogy ez az első választásom, és egyébként nagyon jó színe van. Megint most ezek a vintage színek, le a kalappal a kész kikevertem. Ezzel a választásoddal maximálisan egyetértek. Jó, én is egyet tudok érteni vele. A következő az meg ez. Jó, ez nem volt kérdés. Annyira biztos voltam benne. Nem, hogy az van, hogy ez egy nagyon nagy ritkaság. Igen, és az az érdekes, hogy én most nagyon szeretem magamon látni azt, hogy változom, mert például a BMW-t nem szerettem, most már van saját BMW-m, és nagyon megszerettem a BMW-ket. Sok tesztautóba ülök BMW-be, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon jó kocsik. Köszönhető ez Vida Jánosnak, aki nagyjából mindegy egy vírussal megfertőzött mindannyiunkat a szerkesztőségbe. És hát ugye ez meg nagyon ritka, ennek megint a színe, hát úristen, hogy tudtak ilyen színt akkor választani? Zseniális. Gyönyörű autó, ráadásul MS, nagyon ritka. Mennék vele egy kört, kíváncsi vagyok. Lehet, hogy csalódnék, mert hogy régen azért nem ugyanaz, mint a mai autók, de hogy egyszerűen ez is gyönyörű forma. Tehát valami olyan formatervezők, olyan arányok vannak benne, meg olyan dolgok, amik egyszerűen olyan szinten jövőbe mutató, hogy csoda. Szögletes, de lekerekített. És ez a kombó, ez hihetetlen, ez máig. Mondjuk a kerekei az vállalhatatlan. Tehát ez a mézga aladár felni, tehát ezt nem is értem. Ebben a választásodban szerintem mind a ketten egyetértek. Igen, sajnos minus egyelőre vezetsz, mert ezek jó autók nagyon. Na gyertek. Na, well. Jó Buell? Igen, a jó Buell, azért jól mutatnék rajta. Tudod, az én testemmel az, mindig azt szoktam, hogy van egy barátom, aki nagyon nagy darab, és mindig egyszer vett egy speed motort, és mindig mondom, hogy megláttam, és mondtam, fél olyan vagy, mint egy hangya, egy nagy morzsával, tehát hogy nem, ez nem az én méretem. Viszont ez Könyörűen meséld el, hogy miért hívják Problem Child-nak. Nem tudom. Nem, a fényezést, azt nem néztem, azt a grafikát rajta. A problémás gyerek, azt nem nézted? Lehet, hogy van benne valami. Ugye? Tehát, hogy és ennek egyszerűen azt mondom, hogy ez überpasis. Tehát ez a motor teri kerekeivel, ezzel az üléssel, hogy ülsz, tehát ez a vadnyugat, ez újra elhozza a vadnyugat. Én ezen cowboynak érezném magam, bár egyébként gyerekkoromban legtöbbször indián szerettem lenni, de ez egyszerűen elhozza ezt a feelinget, ahol egy ilyen nagyon férfias, ilyen. És főleg itt Amerikában így megyünk, és egyszerűen érezni azt, hogy tök jó utak vannak. Mindenhol kanyargós, szép tájak, jó minőségű utak, jó minőségű aszfaltok. Itt nagyon jó lehet motorozni Amerikában. Én motoroztam sokáig Magyarországon, el is ütöttek, és nem azért nem motorozom már, biztos benne van a család is, meg a gyerek, de hogy már nem okozott örömet. Itt azt hiszem motoroznék, ha itt élnék. Motoroztam is már itt Amerikában, és csodálatos élmény volt, pont ilyen Nevadában. Úgyhogy én ezt a Harley-t választám. És meg sosem volt Harley-m, sőt, nem is ültem még Harley-n. Úgyhogy egyszer nagyon kipróbálnám. Na, add vissza. Jobban áll az én kezemben. Hát sokkal, meg mondjuk leszakadt a hátam. Tök érdekes, hogy nem a derekad meg a karodvállal, de onnan tartok. hanem itt. Hogy megy? Na. Ugye, ezt találtam én egész nap. Na, hát ez nem könnyű. Na, az én 3 választásom. Siskabab. Az én 3 választásom, abból 2 itt van lent és 1 fönn. Úgyhogy kezdjük is a lenttel. Gyere Vinyus, közben még megyünk előre, bocsájtom, hogy ha valamit utálok, az az ezüst színű autó.
ezért előre elnézést kérek magamtól és mindenkitől, mert a lenti autók közül, amiket választottam, 2 is ezüst színű, és az egyiket pont a színe miatt választottam. Én csodálkozom magamon a legjobban. A másik, amit nem szeretek, az a Ferrari. Igazándiból egy 430-tól kezdve már azt mondom, hogy a Ferrari az úgy elfogadható, meg láttunk mostanában a Ferrariból itt Amerikában sokat, és azért az gyönyörű kocsi, de ez az 512 ebben a színben és ebben a kialakításban valamiért megdobogtatta a szívemet, és azért is tudta könnyen megdobogtatni, mert itt van pirosban is, és látszik itt helyben a különbség, és ez annyival modernebb, jobban adja ki a formát ez a szín, vagy valami. Tehát az van, hogy nézegettem... Minden formának megvan a színvilága, hogy mit tud kihangsúlyozni, és mit tud elrontani. Vannak olyan modellek, amelyek kifejezetten jól áll egy szürke szín. Én nekem azért választottam a Porsche-t, mert annak is szerintem kifejezetten jól áll. Az vigasztalja, hogy ez nem ezüst, de inkább grafit szürke. Grafit szürke, igen. Mert hogy mondjuk ezüstnek az ezüst, az a Porsche. Az ezüst, igen. Úgy is néz ki. De hogy, tehát az a lényege, hogy valamiért hasonlítgattam, és régi Ferrari, tudjuk, hogy nem lehet normálisan közlekedni vele, fordítva áll benne a váltó, nincs benne klíma, szerintem még a szervó is ebben a korban még nincs benne, és mégis ez, ahogy itt áll, annyira beleszerettem, hogy ez lett az első választásom, mondom, még én is csodálkozom magam, hogy ezt kibírom mondani. Úgyhogy választottam egy Ferrari. Miután Porsche kereskedésben vagyunk, logikusan választottam egy Porsche-t magamnak, és az a másik ezüst, az ott van a Zsoltiétól egy picivel arrébb, amit azért választottam, mert szép felni van rajta. Egy, hogy szép felni van rajta, 2, ahogy te is elmondtad, hogy a Bruce tulajdonában lévő általad választott ezüst azért különleges, mert keveset gyártottak belőle, na ebből még kevesebbet. Ez konkrétan egy 3.6-os turbós motorral megáldott 1994-es verzió, mindössze 1471 darabot gyártottak belőle, alig van meg ilyen szép, és ráadásul nagyon kevés van belőle Amerikában. 360 lóerő, azért az a 3.6 turbóból nem olyan rossz, és gyakorlatilag ezek után az autók után modellváltás következett, és jött a már mellette látható 993. De nagyon sokáig gondolkoztam a Porsche-kon, gondolkoztam a versenyautón is, gondolkoztam a zöldön is, mert a zöld 911T az csont eredeti, hogy az nem felújított, hanem az így néz ki. Tehát azon is gondolkoztam, és mégis azt választottam, hogy legyen ez akár a sport. Csak az én választásom, abban is ugye az fogott meg, hogy full eredeti, és nem egy felújított modell, és is van hangsúlyozva. Igen, úgyhogy ez lett a Porsche-m. Kicsit ezüst. Kicsit egyetértünk vele, mert én is ugye ennek a testvérét választottam. Így van, jó fogunk mutatni együtt a lámpánál. A harmadik autó miatt viszont föl kell mennünk újra a múzeumba az emeletre, hiszen én is kellett, hogy választok egy versenyautót, miután hát csak versenyzők vagyunk. Fönn vagyunk, itt van IndyCar autó, a Dodge Daytonán nagyon-nagyon gondolkoztam, és el kell sétálnunk a sarokig, ahol van egy olyan Ford, ami azért nagyon híres, mert a pilótája is nagyon híres, őt úgy hívják, hogy Richard Petty, és aki nézi a garást, az egyáltalán nem emlékszem, hogy mikor, de egy olyan 3-4 évvel ezelőtt Vegasban láthatott egy olyan összefoglalót, amikor Ádám vezetett egy 750 lóerős NASCAR autót, azt a bácsiról elnevezett, és hát az ő általa tulajdonolt versenyzőiskolában tehette meg. Ő akkor azt állít Amerikába, hogy azt nem tudjuk elmondani, tehát Ken Block az a sarokban nincsen az úriemberhez képest. És nagyon érdekes sztoria van a kocsinak. 1968-ban szállt be, mint gyári pilóta a NASCAR-ba, a Plymouth gyárra gyakorlatilag Petty, és egyáltalán tudott eredményt elérni, üvöltözött a gyáriakkal mindenkivel, mert hogy azt mondta, hogy úgy néz ki a kocsi, mint hogyha egy ilyen dobozzal próbálna meg eredményt érni, azt mondta, hogy az aerodinamika fogalmát sem értik, és ő maga hozzányúlt, meg addig kette a céget, meg a gyárat, hogy átépítették neki, és 69-ben konkrétan bajnok tudott lenni, majdnem ugyanazzal, egy pici aerodinamikai fejlesztés, pici motorfejlesztés, és futamokat nyert vele, és végül megnyerte a bajnokságot. Tehát, hogy ez egy baromira híres autó, és nem csak, hogy az autó híres, hanem amit a versenyző tud mögötte, én annak is tisztelegnék azzal, hogy ezt választom harmadiknak, holott azért, hogyha körbenézünk, van itt Johan Maasos olyan Porsche, ami Le Mans-i 24 órást nyert, tehát nagyon-nagyon sok olyan különlegesség van az ő múzeumában, amik megdobogtatják a szívünket, és igazándiból mégis tisztelegve Richard Petty előtt én ezt választottam harmadiknak.
Szokás szerint egy olyan helyen voltunk, aminek csak egy nagyon-nagyon kis szeletét tudtuk megmutatni. Azért is próbálkozunk mindig ezzel a választós adással, mert így legalább láthatóan 9 autót be tudtunk mutatni részletesen. Ha be akartuk volna mutatni mind a 100-at, ami itt van, akkor nagyjából egy évnyi garást leforgathattunk volna itt, de most zárom is a műsort, remélem élvezték, és hogyha szeretnének továbbra is velünk tartani, akkor klikkeljenek internet oldalunkra, tudják, ez a www.garas.tv címen található. Itt nézhetik vissza régi adásainkat, akár ezt is, és további információkkal lehetnek gazdagabbak rólunk. Addig is köszönjük, hogy megint minket választottak, és ne feledjék, garázs, ahonnan az autózás indul. A garázs csomagolás technikai partnere a Napilap BT. Támogatónk az ICT Európa Network. Támogatónk a Kamera Kft. A garázsautóinak tisztaságáról az EasyWash System gondoskodik. Az amerikai útunkban partner volt a Spark Promotion. Amerikai útunk informatikai partnere a Futurion Kft. A Streamnet a garázs partnere volt Amerikában is. Az amerikai útunk tervezésében partner volt az Eurosolid Kft. Támogatónk a Petrányi Ford Store márka kereskedés. Támogatónk a Data Expert, adatokat csak tiszta forrásból. A garázs támogatója a Service for You Hotel Management Company. Támogatónk az AZR Termékpromóciós Kft. Ideális megoldás az értékesítéséhez. A garázs számítástechnikai partnere a Notebook.hu internetoldalt üzemeltető Digital Tech Europe Kft. A garázs könyvelési partnere az ICT Európa Finance.